Hol vagy, bazzeg? Csillag, és itt vagyok. Menj a picsába, csá. Hát ez geci nagy. Olyan jól nézel ki. Addig végig mindjárt leszed valaki amúgy geci. Ugye, gyors ez és nagy találkozás. És F9. Hát ez geci nagy. Szálljunk be a gecibe. Hát de ne várja, valami tervet izé. Azt mondom, szálljunk be valamerre jó messzire, menjünk a picsam, hogy Milyen jönnek a zombik cuccai is, van? vigyázz. De jönnek a zombik közben. Igen, tényleg, azért akkor beszállás. Vezetek. De most mi a fasz? Most én vezetek. Hagyd szálljak át. De van, jönnek a zombik, Jó, várjál. akkor menj. Ne üsd el, ne üsd el. Tagos szar az egész, te hülye. Ja. Át kéne szállni van nálam, vagy térképet nem tud ilyenkor elővenni, és mondod, hogy merre menjünk. Nem? Nem tudom elővenni. Mi legyen? 100? Menjél még egy mezőre, ahol nincs annyi ház mellettünk, és ott megint kiszállunk, megbeszéljük. Ez kurva nagy. Hát ez geci. Jó, állj. Nyilván. Hát ez geci nagy. Na, várj, akkor meg először a térképet. Ez geci nagyon is. Aha. Valami északi nagy városokba kéne menni. Ja, be kéne menni. Csak az a baj, itt nincs út befele, kb. Csak a nagyvárosban van út Max befele. körbe megyünk, amúgy üzemanyagon hogy állunk, hogy ez hogy? Lövésem sincs, nem tudom hol van. Odaadjam a térképet, megnézhet, hogy hol vagyunk. Nézzük meg. Én nem úgy sejtem hol vagyunk, tehát valahol jobb alsó sarka van az izének. Várjál, és melyik az, bazd? Nézd csak. Itt van, nézd. Húzd úgy, hogy behúzta bazzeg. Figyelj, muszáj, bazd. Ott Pepsi, minden, na hol van a? Ja, Érdekes táskádban. ja köszi. De várjál, amúgy valamit kipróbálok. Leteszem a Skype-ot, mindjárt visszaülök. Áh, Várjál. Andris. Ez de... Várjál még. Addig szarakodunk valaki elkapban. Amúgy biztos. Hallod? Aha, És bal oldalról hallak, mert balról beszél. ja, én is. Most így innen beszélek. Miért? Elfutsz, azt mindjárt leszed valaki. Hallgass. Azok halkabban hallak amúgy, gyere már vissza, mert nem hallak geci. Nem hallak, most már hallak. Fel a kezekkel, köcsög. Azonnal. Dobd el a fegyvert. Gyerünk a himnuszt. Isten áld meg a Hát te szülje. magyar. Hát te szülje. Hozunk egy headshotot. Hát keci.